Ugye ezek azok a gazdasági ágak, amelyben együtt dolgozik a termelőkkel. Tulajdonképpen bármilyen tevékenységről van szó, mezőgazdasági termelésről, ami a talajt érinti, abban ő tud segítséget adni. Vous voyez, je suis basé en Normandie, en France, et j'ai travaillé beaucoup sur l'Europe de l'Ouest. Ő Normandiában lakik, a barnak is pont mutatja, és elég sok talajszervényelemzést végzett a kelet-európai országokban is. Et grâce à Eva et Joseph, je viens de plus en plus souvent en Hongrie et c'est un plaisir pour moi. Ça me permet aussi d'avancer et de comprendre encore beaucoup de choses. Az Évának és nekem köszönhetően Magyarországon is egyre több talajszervényelemzést végez, amiért hálás, abból a szempontból is, hogy ez mind számára lehetőség a tanulásra. Voilà, en fait, mon outil de travail essentiel, c'est ce qu'on appelle le profil de sol. C'est un trou à 2 mètres dans lequel je passe des fois 2 heures, 3 heures. Hát a helyszín, ahol a munkáját végzi, az egy 2 méter mély árok, ahol néha 2-3 órákat tölt el. Le but, c'est de faire un diagnostic. Az a cél, hogy diagnosztizálja a talajt. Beaucoup d'observations. Nagyon sok megfigyelésen alapul a diagnosztika. Des mesures, évidemment. Adatokat vesz fel, természetesen. Je vous en parlerai après. Erről majd később beszél. De façon à faire un constat. Azért, hogy a végén egy összefoglalót, vagy egy megállapítást tudjon tenni. Ce qui nous emmène à ce que j'appelle la clé des champs, c'est après avoir diagnostiqué, on peut décider. Tehát miután felállította a diagnózist, tulajdonképpen azután lehet dönteni a beavatkozás irányáról. Et c'est une phrase que j'aime bien. Tout est écrit dans le sol. Pour le lire, il faut l'ouvrir. Számára ez egy nagyon fontos mondat, hogy minden a talajban van írva, ahhoz, hogy elolvassuk, meg kell nyitni. Alors, c'est quoi un profil de sol? Mi az a talajszelvény? Comme je vous l'ai dit tout à l'heure, c'est une fosse à 2 mètres. Tehát ahogy az előbb is mondta, ez egy 2 méter mély gödör. Et ça permet d'observer les horizons. Ami lehetővé teszi a különböző rétegek megfigyelését, beazonosítását. La structure du sol. A talaj szerkezetét. La biodiversité biologique. A talajnak a biodiverzitását. Parce qu'en fait, dans le sol, il y a beaucoup de choses qu'on ne voit pas. A talajban rengeteg olyan dolog van, amit nem láthatunk. Et j'ai constaté que plus les choses sont petites, plus elles sont efficaces et nécessaires. És azt tapasztalta, hogy minél kisebbek az élőlények, amik a talajban élnek, annál fontosabbak és annál hatékonyabbak. Je suis fanatique de la biologie. A biológia megszállottja. Et après avoir fait 20 ans d'agrochimie, j'ai mis le temps, hein, j'ai compris qu'en fait, tout partait de la biologie. És miután 20 évet dolgozott a vegyszeriparban, időbe telt neki, mire megértette, hogy minden a biológián alapszik. Alors ça, c'est une photo, je l'aime beaucoup. Elle a été prise en Champagne. Des terres qui sont calcaires. À l'ouverture de la fosse, on voyait rien.
et une demi-heure après, il y a un développement anarchique de champignons blancs.